Fáj a fejem. Jaj, de nagyon beteg, orvoshoz. Mi alszol már állandóan a kurva istenedet már? Bazd meg! Még kell aludni éjjel-nappal, bazd meg. Sok volt a bolero? Nézd meg! Ezt csinálja egész nap ez a szület. Ez a felvétel bizonyítja, hogy egész nap alszik. Egy parasztgeci. Nem lehet parasztgeci, mert az legalább dolgozik. Csinál valami. Paraszt. Mi alszol? Éjjel mi a faszomat csinál? És egész éjjel nem aludtál? Tudod, miért nem aludtál? Nem a levegő miatt, hanem azért, mert valaki bepingott a szobádba. És azért volt szar a levegő. Azt szagolhatta. Érted? Elegem van már. Nem, hogy szarul fogsz járni. Mert neked felelned kell laborgyakorlatból. És megint egyest tudsz kapni. Felelned kell laborgyakorlatból. Felelned kell laborgyakorlatból. Látod ezt? Felelned kell laborgyakorlatból, érted? Felelned kell Nézzük, mit dolgoztál, Tura. Nézzük, mit dolgoztál, Tura. Mit dolgozol? Mi a faszom a köcsög? Hozok egy félcékát, nem adtam a fejeket, nem már élni se fog. Dzsungelharcos. Te igazi dzsungelharcos vagy. Ezt tudjad már! Ne a telefonomat ütked már. És akkor melyiket? A D kérdésre mi a válasz? D-re. Hát azt nem tudom. Ilyen köcsög vagy. Köcsög vagy. Az, hogy ilyen basszal a fokán. Na menjünk most már, haszon ki vagy. Elegem van belőle, te Tura.